Az AC Milan is érdeklődik Szalai Attila iránt. A Barcelona hivatalosan is bejelentette Ferran Torres leigazolását. Antonio Rüdigert immár egy lépés választja el a Real Madridtól. A Manchester United már januárban megszerezné a Bayer Leverkusen ifjú csillagát, Florian Wirtzet. Üdvözlünk titeket a Tiki Taka TV-n, ahol a mai videónkban az Unibet támogatásával beszámolunk nektek a legfrissebb átigazolási hírekről. Hivatalossá vált, hogy a Paris Saint-Germain brazil középpályása Rafinha az idény második felét kölcsönben a Real Sociedadnál tölti. A 28 éves játékos nem más, mint a Liverpoolban szereplő Thiago Alcántara testvére, amíg ő a spanyol nemzeti csapatot választotta, addig Rafinha megmaradt édesapjuk, az 1994-ben a Seleção-val világbajnoki címet szerző Mazinho nemzetiségénél, még ha korosztályos szinten szerepelt a spanyol válogatottban is. Ez persze érthető, hiszen bátyjával együtt az FC Barcelona nevelkedett, és összesen 90 alkalommal pályára is lépett a katalán egyesületben, de nem tudta tartósan beverekedni magát a kezdők közé. Többször is kölcsönadták, így fordult meg a Celta Vigo-ban kétszer is, illetve az Interben is lehúzott egy szezont, és a milánóiak erősen fontolgatták, hogy végleg megveszik, ám Rafinha sérülékenysége miatt végül elvetették ezt az ötletet. A középpályás így 2020-ban mindössze 1,5 millió euróért igazolt a Paris Saint-Germainhez, de itt is csak mellékszereplőnek számít. Az előző szezonban még 34 tétmeccsen szerepelt, és kiosztott 7 asszisztot, a mostani idényben azonban eddig csupán 5 bajnokin játszott, a bajnokok ligájára be sem nevezték. Szerződése ugyan 2023-ig érvényes, de ő játszani szeretne, a La Ligában a nemzetközi kupa szereplésért küzdő Real Sociedad pedig ebből a szempontból ideális választás. A baszk klub a jó szezon kezdet után alaposan visszaesett, jelenleg a 6. helyen áll a bajnokságban, és a középpályán nagy szüksége van némi kreativitásra, mert a veterán játékmester David Silva meglehetősen sérülékeny. Ebből a szempontból persze Rafinha előélete sem túl jó, de jelenleg egészséges és alig várja, hogy bizonyíthasson. A brit média szerint a Liverpool érdeklődik a West Ham United támadója Jarrod Bowen iránt, de valószínűleg csak a nyáron tesz ajánlatot érte. A vörösök rendelkeznek jelenleg a Premier League legjobb támadó részlegével, hiszen 18 mérkőzés alatt 50 gólt értek el, ám a bomba formában lévő játékosai közül Mohamed Salah és Sadio Mane egyaránt 29 esztendősek, a Diogo Jota által a kezdő 11-ből kiszorított Roberto Firmino pedig már 30 éves, vagyis előbb-utóbb szükség van a frissítésre. A klubot több támadóval is kapcsolatba hozták az elmúlt időszakban, és a kalapácsosok erősségének a neve már a nyáron is felmerült. A 25 éves Bowen már 2016-ban bemutatkozott a Premier League-ben a Hull City színeiben, de a másodosztályban hívta fel magára a figyelmet, a Championship-ben ugyanis a Hull kiesését követően 2,5 idény alatt 52 alkalommal volt eredményes. A West Ham a 2020-as téli átigazolási időszak utolsó napján 21,3 millió eurót fizetett érte, és kellett egy fél év, amíg Bowen felvette az élvonalat, a ritmusát, de az előző évadban többnyire jobb szélsőt játszva már 8 gólig jutott. A jelenlegi idényben eddig a PL-ben 3 gólja és 6 asszisztja van, de betalált az Európa Ligában is, miközben időnként középcsatárként vetették be. Sokoldalúsága vonzó lehet Jürgen Klopp számára, ám a klub belső köreiben általában jól tájékozott Liverpool Echo szerint a vörösök januárban biztosan nem tesznek ajánlatot érte, a nyáron viszont már megpróbálkozhatnak a megszerzésével. Lapértesülések szerint az Arsenal sokoldalú játékosa Ainsley Maitland-Niles kölcsönbe az AS Rómához kerülhet. A 24 éves futballista csupán 6 éves volt, amikor az ágyúsok igazolt játékosa lett, és még Arsène Wenger idejében mutatkozott be a felnőttek között mindössze 17 esztendősen. Az azóta eltelt több mint 6 év alatt azonban csupán 132 tétmérkőzésig jutott a londoni egyesületnél, és egyetlen edzőnél sem tudott alapemberré válni. A legközelebb ehhez még akkor volt, amikor Unai Emery részben kényszerűségből rendszeresen jobb hátvédként küldte pályára, de Mikel Artétánál Maitland-Niles volt baloldali szárnyvédő és középső középpályás is. Saját maga az utóbbi poszton szeret a leginkább játszani, ezt tartja ideális pozíciójának. Nem véletlen, hogy amikor 2021 tavaszán kölcsönadták a West Bromwich Albionnak, ott is középpályásként szerepelt és kifejezetten jó teljesítményt nyújtott. Az elmúlt napokban pozitív koronavírus tesztje miatt nem volt ott az ágyúsok keretében, de egyébként is csak kiegészítő embernek számít. A hírek szerint viszont José Mourinho középső középpályásként venné számításba, ami vonzó lehet Maitland-Niles számára. Az ötszörös angol válogatott Rómában együtt játszhatna honfitársával Tammy Abrahammel, illetve volt arzenálos klubtársával Henrik Mkhitaryannal is, és a hírek szerint a farkasok egyelőre fél évre vennék őt kölcsön, de opciójuk lenne rá, hogy nyáron végleg megvegyék 10 millió euró körüli összegért.
Az olasz sportsajtó szerint a Juventus főkiszemeltje a csatársor megerősítésére a Sassuolo fiatal játékosa Gianluca Scamacca. A torinói klubnak nagy szüksége lenne egy igazi gólvágóra, hiszen eddig a bajnokságban 19 mérkőzés alatt mindössze 27 alkalommal volt eredményes, márpedig ilyen pocsék ősze eredményesség szempontjából az elmúlt egy évtizedet tekintve nem volt a Bianconerinek. A középcsatárok közül Alvaro Morata eddig 5, Moise Kean pedig csak 3 gólnál jár. Nem meglepő, hogy a torinói klub mindenképpen erősíteni akar januárban ebben a csapatrészben. Ennek megfelelően a Juventust az elmúlt hetekben több csatárral is kapcsolatba hozták. Szóba került többek között Dusan Vlahovic, Anthony Martial, Pierre-Emerick Aubameyang és Mauro Icardi megszerzése is. A Gazzetta dello Sport értesülései szerint azonban a torinóiak hosszabb távú megoldást keresnek, és ezért a figyelmük inkább a Sassuolo 22 éves játékosára irányul. A kétszeres olasz válogatott Scamaccát jelenlegi klubja még 2017-ben vette meg mindössze 500 000 euróért, mégpedig a holland PSV Eindhoventől, ahová az AS Roma ifjúsági csapatától igazolt. A Sassuolo egészen a jelenlegi idényéig rendre kölcsönadta őt, így az ifjú támadó megfordult a Cremonese-nél, a holland Zvollénál, az Ascolinál és a Genoánál is. Utóbbi színeiben az előző idényben a Serie A-ban 8 alkalommal volt eredményes, most pedig már 6 találatnál jár, amivel nem mellesleg a Juventusnál házi gól király lenne. Mind a 6 gólt akcióból szerezte, ráadásul 2-t a 16-oson kívülről, pedig a meccsek felén csak csere volt. Scamaccát persze nem csak a Juve nézte ki, az AC Milan állítólag már tavaly nyáron bejelentkezett érte, most pedig az Internazionale is szeretné megszerezni. Egyes források szerint a Sassuolo legalább 40 millió eurót szeretne kapni erősségéért, ami nem kevés ahhoz képest, hogy a Transfermarkt csak 15 millió euróra becsüli Scamacca értékét. A Juventusnál ugyanakkor abban bíznak, hogy sikerül valamiféle részletfizetéses megoldást találni, ahogy például történt ez idén nyáron a szintén a Niro Verditől megszerzett Manuel Locatelli esetében is. A nem éppen megbízhatóságáról híres The Sun szerint a Manchester United edzőjének Ralf Rangnicknak az első számú célpontja a januári átigazolás időszakban a Bayer Leverkusen erőssége, Florian Wirtz. A csupán 18 éves játékos fiatalkora ellenére már alapembernek számít a gyógyszergyáriaknál, akik még ifistaként az Erste FC Kölntől szerezték meg. Wirtz már az előző szezonban is 5 gólt és 6 gólpasszt jegyzett a Bundesligában, amit a mostani évadban fél idény alatt felülmúlt, elvégre jelenleg 5 találata és 8 asszisztja van a bajnokságban, ami ez az Európa Ligában további 3 gólt és 3 gólpasszt hozzátett. Kivételes tudását a magyar futballszurkolók a Ferencváros ellen is láthatták. A már is 4-szeres német válogatott Wirtzet természetesen gyakorlatilag az összes sztárklubbal kapcsolatba hozták, a Bayern Münchentől kezdve a Liverpoolon és a Chelsea-n keresztül egészen a Real Madridig, most pedig Rangnick miatt a Manchester United-et szokták emlegetni. A hírek szerint a United januárban ugyan valóban középpályán szeretne igazolni, de inkább egy védekezőbb típusú játékosra lenne szüksége, ami persze nem zárja ki, hogy a manchesteriek Wirtzet is szívesen megszereznék. A téli átigazolás időszakban erre azért csak kicsi esély van, sőt, még a nyári klubváltás sem tűnik valószínűnek. Wirtzet a szerződése 2025-ig köti a Leverkusenhez, és bár a német sajtó szerint a kontraktus tartalmaz egy 2023-ban életbe lépő kivásárlási záradékot, ennek létezését a német klub sportigazgatója Rudi Völler cáfolta. Sőt, az egykori kiváló csatár szerint Wirtz még néhány évig biztosan marad, nem csak a szerződése miatt, hanem azért is, mert bizalmi viszonyt építettek ki vele és a családjával is, és a játékos is így tervezi. Látogass el partner oldalunkra, a büntető.com-ra, és olvass exkluzív interjúkat a sportvilág magyar és külföldi szereplőivel. Emellett elemzésekkel, sportszakmai tartalmakkal, könnyed ismeretterjesztő cikkekkel és portrékkal is találkozhatsz. A linket keresd a leírásban. Immár hivatalos, hogy az FC Barcelonánál folytatja pályafutását a Manchester City támadója Ferran Torres, akit január 3-án fog bemutatni a katalán sztáregyesület. A 21 éves csatár leigazolása több szempontból is érdekes, hiszen bár a Barcelonának valóban nagy szüksége volt egy gólerős támadóra, ám Ferran Torres október óta nem lépett pályára, akkor szenvedett ugyanis sérülést a válogatott színeiben szerepelve, arról nem is beszélve, hogy Torres statisztikái a találatok számát illetően korán sem lenyűgözők, hiszen a La Ligában, illetve a Premier League-ben eddig mindössze 15 alkalommal volt eredményes 99 mérkőzésen. Ferran Torres a spanyol élvonalban korábban a Valenciában szerepelt, ahol elsősorban szélsőként vették számításba, és a Manchester City 2021 nyarán 28 millió euróért szerezte meg. Manchesterben aztán Pep Guardiola több alkalommal is a támadó alakzat közepén vette számításba, igazából azonban a válogatottban nyújtott teljesítményével hívta fel magára a figyelmet. Első 6 mérkőzésén a címeres mezben csak
egy gólt szerzett, de a hetediken mesterhármast ért el Németország ellen, és azóta már 12 találatnál jár a nemzeti csapatban, ráadásul mindegyik tétmérkőzésen született. A Barcelona nemrégen kinevezett szakvezetőjének, Xavinak éppen egy ilyen támadóra volt szüksége, aki a szélen és középen is bevethető, és a hírek szerint kifejezetten az ő kérésére szerződtették Torrest, aki alig hanem azzal is jó pontot szerez a katalán szurkolóknál, hogy korábban többször is nemet mondott a Real Madridnak, amely még a Valenciából akarta őt megszerezni. A Barca sajtóértesülések szerint 55 millió eurót fizet a Citynek, és az összeg a különböző bónuszoknak köszönhetően akár 65 millió euróra is emelkedhet, a 2027-ig aláíró Torres kivásárlási árát pedig 1 milliárd euróban határozták meg. Angol lapértesülések szerint egyre valószínűbb, hogy a Chelsea védője Antonio Rüdiger nem ír alá új szerződést, és 2022 nyarán így transferdíj nélkül igazolhat a Real Madridhoz. A német középhátvéd alapember a londoni egyesületnél, ebben az idényben mindössze egyetlen bajnokiról és egy bajnokok ligája mérkőzésről hiányzott, a többi találkozón viszont az első perctől az utolsóig a pályán volt. Ráadásul nem csak alapfeladatát látta el szinte hibátlanul, hanem az ellenfél kapuja előtt is feltalálta magát, hiszen a bajnokságban már 2 gólja van, a Leeds United ellen pedig 2-11-est is kiharcolt. Szerződése azonban az idény végén lejár a Stamford Bridge-en, és bár klubja szeretné megtartani, egyelőre nem sikerült megállapodni vele a hosszabbításról. A Chelsea még 2017-ben vette őt meg az AS Rómától, és még mindig az akkor aláírt 5 éves kontraktus a ketyeg, ami értelemszerűen valamivel alacsonyabb fizetést tartalmaz. A kereten belül Rüdiger a viszonylag keveset keresők közé tartozik, a heti bére jelenleg a hírek szerint bruttó 100 ezer font. A klub állítólag 160 ezer fontra hajlandó lett volna ezt felemelni, amivel a német játékos rögtön a keret 6. legjobban kereső tagjává vált volna, de állítólag Rüdiger ennél is többet szeretne. Jó néhány egyesület ezt hajlandó is lenne megadni neki, na a védőt kapcsolatba hozták a Paris Saint-Germain-nel és a Bayern Münchennel is, de egybehangzó sajtóhírek szerint a Real Madrid áll a legközelebb ahhoz, hogy megállapodjon vele. A bajnokok ligája rekordgyőztesénél jelenleg Éder Militao és David Alaba a két standard középhátvéd, de rajtuk kívül gyakorlatilag csak a mindenes Nacho Fernández tud játszani ezen a poszton. Nem csoda, hogy a klub szeretne még valakit igazolni a védelem tengelyébe. Rüdigerért ráadásul transferdíjat sem kell fizetni a nyáron, és ez a fajta kivitelezés már Alabánál is bejött, aki szintén csillagászati fizetést kapott Madridban az aláírásáért cserébe. És bár a Realnál cáfolják, hogy tárgyalásban állnának a német játékossal, de az általában jól értesült olasz újságíró Rudi Galetti szerint Rüdigert már csak egy lépés választja el attól, hogy egy évi 10 millió eurós fizetést magába foglaló előszerződést kössön a királyi klubbal. Olaszországi sajtóhírek szerint a Napoli mellett egy másik talján sztárcsapat, az AC Milán is komolyan érdeklődik a Fenerbahce magyar válogatott középhátvédje Szalai Attila iránt. Mint ismert, a Napolinak Kostas Manolas távozása, illetve Kalidou Koulibaly januári afrikai nemzetek kupáján való részvétele miatt van szüksége új középhátvédre, míg a Milánnak azért, mert a hátsó alakzat alappillére Simon Kjaer december elején súlyos térdsérülést szenvedett, és a műtéti beavatkozáson is átesett dán ebben a szezonban azonban már biztosan nem léphet pályára. Így Fikayo Tomori társává a védelem tengelyében a kezdő csapatbéli státuszát tavaly elveszítő csapatkapitány Alessio Romagnoli lépett elő, aki ugyan szintén remek képességű játékos, de egy olyan csapat, amely a Scudettóra hajt, nem mehet úgy neki a tavaszi szezonnak, hogy rajtuk kívül a nem túl tapasztalt Matteo Gabbia személyében csak egy középhátvéd van a keretben. Jól tudják ezt a Milán vezetői is, akik januárban mindenképpen igazolni akarnak egy játékost erre a posztra, és az elmúlt napok hírei alapján a Lili Sven Botman és a Paris Saint-Germain-t erősítő Abdou Diallo neve áll a kívánság listájuk legelején, azonban az ő leigazolásukat megnehezíti, hogy klubjaik állítólag 30 millió euró körüli összeget szeretnének kapni értük, ami viszont túl sok az elmúlt időszakban igencsak megfontolt átigazolási politikát folytató lombardok számára. Így jött képbe a milánóiaknál a tekintélyes olasz sportújság, a La Gazzetta dello Sport értesülései szerint Szalai Attila, aki jóval olcsóbb megoldást jelent. Elvégre a Fenerbahce állítólag már 20 millió euróért is elengedné. A lap szerint azonban a 23 éves magyar játékos nem csak az ára miatt lenne jó választás a Milán részéről, hanem azért is, mert balhátvédként is képes kimagasló teljesítmény nyújtani, vagyis ha úgy adódna, akkor azt a Theo Hernandezt is termentesíteni, vagy épp helyettesíteni tudná, aki Fodé Ballo Touré afrikai nemzetek kupáján való részvétele miatt a következő egy hónapra csere váltótárs nélkül maradt. Írjátok meg a véleményeiteket a hírekkel kapcsolatban, ha pedig tetszett a videó, akkor nyomjatok rá egy lájkot,
és további foci videókért iratkozzatok fel a csatornára!